Óvadékért szabadlábon. Évente csak néhányan kérelmezik, hogy egy bizonyos összeg fejében szabadlábon védekezhessenek, pedig Magyarországon is van rá lehetőség. Diplomaosztó. Összesen 744 hallgató tett sikeres záróvizsgát a Nyíregyházi Egyetemen. Ebben az évben sok mezőgazdasági mérnök, tanár és tanító került ki a Nyíregyházi intézményből. Megbízható vagy kockázatos? Elindult az adózók minősítése. Az első negyedévre vonatkozóan már elektronikusan megkapták a besorolást. Nagyon kevesen fizetnek óvadékot, pedig Magyarországon is van rá lehetőség. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Évente csak néhányan kérelmezik, hogy egy bizonyos összeg fejében szabadlábon védekezhessenek. Az óvadék pár százezer vagy akár több millió forint is lehet, ráadásul készpénzben kell kifizetni. Ezért inkább az úgynevezett galléros bűnözők élnek ezzel a lehetőséggel. Azonban van egy tervezet, amely alapján már akár értékpapírt vagy ingatlant is elfogadnának óvadékként. Igen sok vita kísérte a 2000-es évek elején az óvadék bevezetését, amivel a laikus közönség korábban csak a filmekben találkozott. Az óvadék egyszerűen az az összeg, amelynek kiszabását az előzetes letartóztatásban lévő gyanúsított, illetve védője kérheti, hogy megfizetésével szabadlábon védekezhessenek. Az óvadék az az összeg, amit a bíróság állapít meg a terhelt vagy védője kérelmére, és azt hivatott szolgálni, hogy az eljárási cselekményeken a terhelt megjelenjen. Összegét mindig a bíróság állapítja meg, ez függ a terheltnek a személyi körülményeitől, vagyoni helyzetétől, ez így akár lehet pár százezer forint, de több millió forint is természetesen. Az óvadék tehát nem egy 2000 forint, ezért is mondják azt, hogy inkább az úgynevezett galléros bűnözők élnek ezzel a lehetőséggel. Azonban ők is kevesen vannak, ezt mutatja, hogy térségünkben évente csak néhányan kérelmeznek óvadékot, ám az összeget nem minden esetben kapja vissza a gyanúsított. Ha a terhelt magát előzetesen nem menti ki, és idézés ellenére nem jelenik meg, mint mondtam, vagy a bíróságon, vagy a nyomozóhatóság előtt, akkor ezt az óvadék összeget elveszíti. Ha azonban úgy telik el ez a büntető eljárás, hogy az idézéseken szabályszerűen megjelent, valamennyi nyomozati cselekményt vele szemben foganatosítani tudtak, a tárgyaláson részt vesz, akkor ez az óvadék összege visszajár, akkor, ha jogerősen befejeződik vele szemben az eljárás, vagy ha már nyomozati szakban befejeződik, tehát a nyomozás megszüntetésre kerül, vagy vádemelés elhalasztására kerül sor vele szemben. Négy esetben kerülhet valaki előzetes letartóztatásba, azonban csak egy esetben lehet óvadékot kérelmezni. Akkor, ha a gyanúsított azért került előzetes letartóztatásba, mert szökésétől vagy elrejtőzésétől lehetett tartani, illetve megalapozottan feltehető volt, hogy például szembesítésnél vagy gyanúsítotti kihallgatásnál a jelenléte másképp nem biztosítható. Azonban van egy új tervezet, amely szerint már három esetben lehet majd kérelmezni óvadék megállapítását, sőt már nem csak készpénzben lehet majd az összeget kifizetni, hanem akár értékpapírt vagy ingatlant is elfogadnának majd. Összesen 744 hallgató tett sikeres záróvizsgát a Nyíregyházi Egyetemen, közel 500 fő kapott diplomát. Ez az arány kiemelkedően jónak számít, jelentősen meghaladja az országos átlagot is. Ebben az évben sok mezőgazdasági mérnök, tanár és tanító került ki a Nyíregyházi intézményből. Rengeteg diák várakozott a Nyíregyházi Egyetem dísztermében szombat délelőtt, hogy hivatalosan is megkapja a végzettségét igazoló oklevelet vagy diplomát. Sokan már azt is tudták, hogyan kamatoztatják majd az iskolában megszerzett tudásukat. Itt végeztem a Nyíregyházi Egyetemen vizuális és környezetkultúra tanára szakon, illetve a szakpárom az inkluzív nevelés. Nagyon jó lehetőségeim vannak, már szeptembertől Debrecenbe fogok tanítani a Megyesi gimnáziumban szobrászatot. Úgy gondolom, az egyetem maximálisan megfelel az elvárásoknak, a jelenkor elvárásainak, illetve jó eséllyel tudunk elindulni így a későbbiekben.
A legtöbben műszaki és mezőgazdasági mérnök, tanár, tanító, valamint csecsemő és kisgyermeknevelő szakon végeztek a 2015-2016-os tanévben Nyíregyházán. Többen is a második vagy a mesterdiplomájukat vehették kézbe. Pedagógia tanár szakképzettséget szereztünk most, és hát a pályám során ezt nagyon tudom alkalmazni, hiszen az oktatás területén ezt kihasználható, akár a projektoktatás, a kooperatív technikák, tehát magasabb szinten tudom majd hasznosítani ezt a tevékenységem során. A diákoktól Onder Csaba, a Nyíregyházi Egyetem rektora azzal a gondolattal búcsúzott, térjenek majd vissza az iskolapadba a tanulók, és ne zárják le végleg tanulmányaikat a diploma megszerzésével. Közel 800 hallgatónak sikerült a záróvizsgája júniusban, közülük 497-en minden feltételnek megfelelve a diplomájukat is átvehették. 744 hallgató tett sikeres záróvizsgát, közülük 313 alapképzési szakon végzett, 23 olyan mesterszakon, ami nem tanári mesterszak, 233 tanárnak adjuk most át a diplomáját, 180 szakirányú továbbképzési szakon, 66-an pedig felsőoktatási szakképzésben végeztek. Ez azt jelenti, hogy közel 500 fő kapott diplomát. Ez az országos átlaghoz képest az idén nagyon jó, jelentősen meghaladja az országos átlagot. Szinte majdnem 70%-a a végzett hallgatóknak a diplomások aránya. Az oklevél átadó ünnepségen az intézmény több munkatársát is kitüntették, valamint idén először a Nyíregyházi Egyetem kiemelt gyakorló helyét is díjazták. Ezt az elismerést a 9-es számú Mici Mackó bölcsőde kapta, amely a csecsemő és gyermeknevelő diákok gyakorlati munkáját segíti. Ma reggel 8 órától lehet jelentkezni az államilag támogatott hűtőgép és fagyasztó csere programra, elsőként az Észak-Alföldi régióban. Az Otthon Melege program keretében meghirdetett pályázat során előnyben lesznek az energiatakarékos készülékek beszerzését tervező nagycsaládosok és nyugdíjasok. Minden régióban elsőként az ügyfélkapus regisztrációval rendelkező nyugdíjasok és nagy családosok nyújthatják be támogatási kérelmeiket a pályázati portálon keresztül elektronikus úton. Ha a két nap után még marad szabad forrás, olyan magánszemélyek is pályázhatnak, akik korábban nem cseréltek háztartási gépet az Otthon Melege programban. Elindult az adózók minősítése. Az első negyedévre vonatkozóan már elektronikusan megkapták a besorolást. Júliusban a cégjegyzékbe bejegyzett adózókat az ÁFA fizetésre kötelezetteket minősítik. A besorolásokat negyedévente készíti el a NAV. Ügyintézés az adóhivatalnál. Befizetnek, igazolásokat kérnek az ügyfelek. A bevallásokon, az első ellenőrzéseken és a minősítéseken is túl vannak. Ugyanis idén már a magánszemélyeket is az első negyedévben besorolták a megbízható, kockázatos vagy egyéb kategóriába. Ebben a hónapban a cégjegyzékbe bejegyzett adózókat, illetve az ÁFA fizetésre kötelezetteket is elkezdi minősíteni a NAV. A minősített adózókat kockázatos, illetve megbízható besorolásba tesszük. A megbízható besorolásba eső adózókat kedvező bebírálás alá vesszük, hiszen az első ellenőrzéskor nem feltétlenül mulasztási bírsággal sújtjuk, hanem lehetősége van arra, hogy ilyenkor egy felszólítás keretében teljesítse az adófizetés, illetve a mulasztási kötelezettségét. A megbízható adózóknak további kedvezmények járnak. A táblázatban foglaltak szerint 45 napon belül kapják meg a visszaigényelt áfát, az ellenőrzés határideje esetükben 180 nap. A kötelezettségeik mulasztása esetén felszólítást, nem bírságot kapnak. Pótlékmentes részletfizetést kérhetnek 10 és 500 ezer forintig adótartozásukra. Az első negyedévben Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében 15 ezer adózót minősítettek, ebből 5300-an kaptak megbízható minősítést. Kockázatos besorolást az 500 ezer forint feletti adótartozásnál határoznak meg, vagy csődeljárás felszámolás alatt álló cégeknél. A minősítést negyedévente végzi a hatóság, amit elektronikusan juttatnak el az adózókhoz. Ahhoz, hogy a közmunka tényleg értékteremtő legyen, szakmai együttműködés kell többek között az önkormányzat és a járási hivatal foglalkoztatási osztálya között, véli tiszavasvári jobbikos polgármestere. Fülöp Erik nyíregyházi tájékoztatóján kiemelte, a közmunkaprogram szervezésekor nincs kompromisszum és egyeztetés. Ezt mutatja az is, hogy Tiszavasváriban a közelmúltban 130 főt közvetítettek ki egy 100 fős programra, azonban csak 30-an vették fel a munkát.
Minden ilyen példa azt is bizonyítja, hogy nem csak tiszavasvári polgármesterét, hanem az önkormányzatot is, és ami még fontosabb, a tiszavasvári roma nemzetiségi önkormányzatnak a tisztségviselőit, vezetőit is be kell vonni minden ilyen egyeztetésbe, hiszen pont ez a példa is azt bizonyítja, hogy ha nincsen semmiféle kompromisszum, akkor nem fog működni sem Tiszavasváriban, sem pedig más településeken hasznosan, értékteremtően a közmunkaprogram. Robogós okozott balesetet ma reggel Búj külterületén. Egy fiatal ember robogójával teherautót előzött, amikor tisztázatlan körülmények között a járműnek csapódott. A motoros felborult, az árokba, majd fának hajtott. A férfit súlyos sérülés gyanújával szállították kórházba. Nyírpazonynál is baleset történt ma délelőtt. Egy autós nem adott elsőbséget, amikor a településről balra a főútra hajtott, így egy szabályosan közlekedővel ütközött össze. Mindkét autóban jelentős az anyagi kár, a figyelmetlen gépjármű vezető karcolásokkal megúszta a balesetet. Útjára indult a negyedik PET-kupa hétfő délelőtt Szatmárcsekén. A saját építésű hajóflotta több napon keresztül járja a Tiszát, azzal a céllal, hogy kitakarítsa a folyót és összeszedje az árterekben összegyűlt pillepalack hulladékot. A témáról hamarosan, előtte nézzük, mi lesz még a mai híradóban. Nemzetközi utcaszínházi kavalkád kezdődik pénteken Nyírbátorban. A Szárnyas Sárkány hete igazi nyári kulturális csemege, hiszen szabadtéri színházi előadások, koncertek, performanszok adnak lehetőséget a kikapcsolódásra. Ötödik bajnoki szezonjára készül a kuvaiti Kaitan SC csapatánál Vadon Lajos. A Nyíregyháza Spartacus korábbi kapusa, majd kapusedzője a Perzsölyből partján is figyelemmel kíséri a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei futball történéseit, és nem zárja ki, hogy dolgozik még edzőként Magyarországon. Útjára indult a negyedik PET-kupa hétfő délelőtt Szatmárcsekén. A saját építésű hajóflotta több napon keresztül járja a Tiszát, azzal a céllal, hogy kitakarítsa a folyót és összeszedje az árterekben összegyűlt pillepalack hulladékot. Az önkéntes csapatok idén 10 palackból épült hajóval és több kenuval kiegészülve egészen Tiszamogyoróig evez, hogy az elmúlt évekhez hasonlóan több tonna hulladéktól tisztítsa meg a környezetet. Érkeznek a partra a PET hajók. A csapatok az elmúlt napokban építették meg saját úszó alkalmatosságaikat. A PET kupa programja az elmúlt két napban már elindult. Megtisztítottak egy ligeterdőt, saját hajóikat az ott összeszedett, illetve a szelektíven gyűjtött lakossági hulladék palackjaival készítették. Itt például egy fémmázas hajót töltöttek meg a palackokkal. A mi hajunk körülbelül 1600-1700 darab palackot hord magában, és nagyon jól lúszik. 5 méterszer, 2,5 méteres a fedélzetünk, és büszkék vagyunk rá egyelőre. Ez a hajó a Bandisztán nevet kapta építőitől. Közel 800 palackból és 5-6 raklapból készült, amit végül lemezzel fedtek le. Nem volt olyan nehéz megépíteni ezt a hajót. Szombat délután kezdtük el, kicsit későn értünk ide, és vasárnap fejeztük be. Valójában már Budapesten elkezdtük, illetve gyáron előmunkálatokat, de azt ki kellett dobni, amikor megláttuk, hogy itt milyen jó faanyagok voltak felhalmozva. És azért jöttünk el, mert én szerettem volna. Tavaly nyáron láttam a hirdetést, meg hogy lement ez a túra, és nagyon megtetszett a gondolat is, meg hogy ilyen buli hangulatban lehet eltölteni egy hetet a Tiszán. A hajós flotta végül 11 óra után indult el Szatmárcsekéről. Tiszamogyorósi végállomásukra szombaton érnek majd. A verseny már a környezetvédelmi programmá alakult. A szervező csapat 4 évvel ezelőtt figyelt fel Tokajnál arra, hogy rengeteg petpalack úszik a vizen. A verseny ötlete is innen indult. Az élővizek védelmére szeretnénk felhívni a figyelmet, továbbá népszerűsíteni a vízisportokat, mert itt a háttérben is rengeteg kenus fog részt venni ezen a túrán, úgyhogy jó lenne, hogyha jobban kihasználnánk a tiszai evezős helyeket, és nem utolsó sorban egy nagyon jó csapatépítő, közösségépítő tréning, mert most itt leszünk 130-an, 140-en, van 10 önkéntesünk, tehát itt egy hét alatt a Tiszán kanyarogva egy hulladékból készült hajó nagyon jól összekovácsolódik a csapat. A csapatok napi 15-20 kilométert hajóznak, közben gyűjtik a vízen úszó hulladékokat, valamint bizonyos szakaszoknál meg is állnak, ott a parton is tisztítják a környezetet. Az elmúlt években így átlagosan 2-3 tonna hulladékot is összeszedtek az önkéntesek.
Nemzetközi utca színházi kavalkád kezdődik pénteken Nyírbátorban. A Szárnyas Sárkány hete igazi nyári kulturális csemege, hiszen szabadtéri színházi előadások, koncertek, performanszok adnak lehetőséget a kikapcsolódásra. Tűzfény egy kis középkori hangulattal és folklórral fűszerezve, ez a Szárnyas Sárkány hete. A legenda szerint a nyírség és a szatmári síkság tájékán az ecsedi lápmocsarában tanyázott egy förtelmes sárkány, akit bátor oposz vitéz győzött le, kitörve annak három fogát. A király megjutalmazta a vitézt, akitől a bátoriak magukat származtatják, a három sárkányfog képmása pedig bekerült a családi címerbe. Évszázadok múltán egy sajátos fesztivál végén itt a nyírbátori minorita templom körül újra és újra megigéződik a sárkány legendája. Idén már napokkal a fesztivál előtt figyelhetik a gyerekek, hogyan kell ki a tojásából. Nyírbátorban a papok rétjén, ha körbenézünk, akkor látunk tavat, vas sárkányt, gyönyörű minorita templomot, és itt a helyszínen a Koronateátrum előtt egy fantasztikus sárkánytojást, ami tehát igazándiból péntekre fog kikelni ebből a sárkány, és minden este 17 és 19 óra között a gyerekek hallhatják is majd, hogy hogyan próbál kijutni ebből a sárkány, és a nap melegítő sugarai hogyan érlelik, hogyan fejlődik benne a sárkány, és lehet hallani is, ahogyan ez reped, füstöl ez a tojás, és a sárkánynak a hangja is hallatszik már bentről, hogy bizony nagyon kikívánkozik. Úgyhogy pénteken hajnalra ez a tojás, ha minden igaz, akkor innen eltűnik, és péntek este a felvonulásban már részt is vesz. A település legfontosabb turisztikai rendezvénye ez a fesztivál, idén július 8-a és 10-e között, immár 24. alkalommal. A városnak alapvetően a turizmus az elmúlt évtizedekben rendkívül fontos volt, nagyon sok fejlődés, fejlesztés valósult meg az elmúlt években, és valóban a Szárnyas Sárkány utca színházi fesztivál az egyik emblematikus fesztiválja a városnak ebben a tekintetben, hiszen maga a sárkány, az a bátori család ősi jelképe, és egy a város ősi jelképe, az új dizájnunk, ami a Sárkányok földjén szlogennel valósul meg, az is erre a legendára épít, és ennek a klasszikus rendezvénye, ami egy kicsit rendhagyó, más stílusú, mint amit egyébként Magyarországon megszoktunk, az az utca színházi fesztivál, úgyhogy nagyon készülünk rá és várjuk a vendégeket. A korábbi évekhez hasonlóan többek között a vízi színpadon, a Koronateátrumban, a fesztivál színpadon összesen 10 helyszínen zajlanak majd a programok, ahol utcaszínházi előadások, bábjátékok, pantomimesek, gulyalábasok, koncertek, gyermek és felnőtt programok és gasztronómiai finomságok is várják a több ezer vendéget. Ötödik bajnoki szezonjára készül a kuvaiti Kajtan SC csapatánál Vadon Lajos. A Nyíregyháza Spartacus korábbi kapusa, majd kapus edzője a Perzsölyből partján is figyelemmel kíséri a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei futball történéseit, és nem zárja ki, hogy dolgozik még edzőként Magyarországon. Nyíregyházán kezdett futballozni, egy hosszú pályafutás végéhez közeledve 37 évesen nevelőklubjába mutatkozott be az élvonalban, majd kapusedzőként is dolgozott a Sparinál. Vadon Lajos aztán több helyen is megfordult, míg 4 évvel ezelőtt egy akkor másodosztályú, azóta már az élvonalban szereplő csapathoz került Kuvaitba. A kapusedző a külföldön szereplő és dolgozó magyar sportolók, illetve edzők többségéhez hasonlóan hazai környezetben tölti nyári szabadságát. Most nyáron, mikor árnyékban van 50 fok, akkor általában szünetel a bajnokság, tehát május, június, júliusban nincs se edzés, se bajnokság. Augusztusban szoktuk elkezdeni, akkor ilyen még meleg van, este szoktunk edzeni, tehát ilyen 7-8 óra körül. Amikor ramadán van, akkor természetesen ez egy más világ, mert akkor este, illetve éjszaka, mert 10 órakor van edzés volt, már ebben is részem. Úgyhogy viszont tényleg nagyon figyelni kell a éghajlatra, mert európai ember ezt nehezen viseli, látszik is ezen, mert az idén volt egy szlovák játékos, tavaly pedig egy svájci játékos Európából. Inkább a profik Afrikából, Brazíliából kerülnek ki. A sportvezetőknek és az edzőknek nem csak az éghajlattal, hanem a játékosok mentalitásával is meg kell küzdeniük Kuvaitban. Van nálunk egy nagyon ügyes kis srác, 18 éves, már olimpiai csapatban csapatkapitány is karszlagot viseli, viszont van, mikor nem jön edzésre, mert éppen ő elaludt a délutáni sziasztán, és nem ébred fel az edzés kezdetére. Tehát vannak nagyon ügyes gyerekek, viszont vannak, akik hobbi szinten űzik, vannak, akik, tehát érdekes a felfogásuk, mert van, mikor lecserélik a játékost, amivel ő nem ért egyet, aztán, ahogy jön a pályáról, megy be öltözőbe, veszi el a
terepjáró kulcsát, és megy haza, és nem látjuk két hétig. Volt már ilyen is. Bár már 4 éve Kuvaitban él, a szakember elmondása szerint napra kész a megyei futball történésével kapcsolatban. Amit a neten el lehet érni, azt a helyi megyéből, Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből, a megye 3-tól elkezdve a válogatottig mindent figyelmet tudok kísérni, viszont hiányzik a itteni futball természetesen. Mivel a kuvaiti csapatok 1 évre kötnek szerződést, a kapus edző 2017 nyaráig látja biztosan a jövőjét. Elképzelhető, hogy utána is marad külföldön, de azt sem tartja kizártnak, hogy visszatér Magyarországra. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreinket még egyszer néhány mondatban. Nagyon kevesen fizetnek óvadékot, pedig Magyarországon is van rá lehetőség. Évente csak néhányan kérelmezik, hogy egy bizonyos összeg fejében szabadlábon védekezhessenek. Az óvadék pár százezer vagy akár több millió forint is lehet, ráadásul készpénzben kell kifizetni, ezért inkább az úgynevezett galléros bűnözők élnek ezzel a lehetőséggel. Azonban van egy tervezet, amely alapján már akár értékpapírt vagy ingatlant is elfogadnának óvadékként. Összesen 744 hallgató tett sikeres záróvizsgát a Nyíregyházi Egyetemen, közel 500 fő kapott diplomát. Ez az arány kiemelkedően jónak számít, jelentősen meghaladja az országos átlagot is. Ebben az évben sok mezőgazdasági mérnök, tanár és tanító került ki a Nyíregyházi intézményből. Elindult az adózók minősítése. Az első negyedévre vonatkozóan már elektronikusan megkapták a besorolást. Júliusban a cégjegyzékbe bejegyzett adózókat, az ÁFA fizetésre kötelezetteket minősítik. De a besorolásokat negyedévente készíti el a NAV. A Kölcsei Televízió híradóját látták július 4-én hétfőn. Friss hírekkel kedden este jelentkezünk. További hírekért és videókért pedig böngészék honlapunkat. Én köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra! A hűvös éjszaka után holnap változóan felhős, meleg időre számíthatunk. Egy anticiklon nyúlik be nyugat felől a Kárpát-medence fölé, amely több fokkal melegebb levegőt szállít térségünkbe. Éjszakára kiderül az ég, csapadék nem lesz. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad. Reggelre általában 12 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben a fátyol és gomoly felhők mellett több órás napsütés várható. Legfeljebb egy-egy zápor, esetleg zivatar alakulhat ki a délutáni esti óráktól. A déli szél helyenként megélénkül, délutánra 28 fokig emelkedik a hőmérséklet, fronthatás nincsen térségünkben. Nagyon erős UVB-sugárzás várható, ezért a déli, kora délutáni órákban ajánlott elkerülni a napon való tartózkodást. Szerdán egy gyenge hidegfront súrolja térségünket észak felől, de csak kevés helyre hoz csapadékot, mögötte azonban pár fokkal hűvösebb levegő érkezik fölénk. Csütörtökön napos idő valószínű, majd pénteken és szombaton egy újabb gyenge front teszi változékonyabbá az időt. Az igazi kánikula majd vasárnaptól a jövő hét elejétől tér vissza.